Nem is gondolnánk, mennyi mindenen múlik, hogy mennyit költünk egy-egy vásárlás során. A kedves kiszolgáláson és a széles választékon kívül befolyásol bennünket például a dekoráció, a világítás, az illat, de még a zene is. A témával kapcsolatban pedig köszöntjük a stúdióban Jagodics Rita, kereskedelmi marketing szakértőt. Szép reggelt! Jó reggelt! Hát az az igazság, hogy két tapasztalatom is volt ugye a karácsonyi vásárlások alkalmával. Az egyik az volt, hogy az egyik jó nevű divatmárka elképesztő illatot fújt a bejárat elé, ezzel csábította be, ezt még én is észrevettem férfi révén. A másik viszont, hogy egy ilyen fiataloknak szóló üzlethálózatban úgy üvöltött a zene, hogy én kijöttem. Ilyen is van. Pedig én aztán szeretem a zenét. Így van. Mit szólsz mindehhez? Hadd kezdjem azzal, hogy különböztessük meg a akár mondhatjuk így, hogy csúsztatás vagy rosszindulatú vevő manipulációt a vevő befolyásolással. Mert higgyük el, hogy néha jó ez a vevő befolyásolás. Mondok egy példát, hogy szeretjük azt, ha a gyümölcsök csodálatosan vannak, kitéve egy gyönyörű, mosolygós az alma, viszont ilyenkor jobban megvásároljuk, vagy elmegyünk egy étterembe, szeretjük a halk zenét, viszont akkor többet fogyasztunk, hosszabb ideig maradunk ott. Tehát ez sokszor a vevőt is segíti, szinte elvárjuk fogyasztóként, vagy hogy a karácsonykor ugye a zene szóljon az üzletekben, hogy egy picit jobb hangulatunk legyen, ráhangolódjunk a karácsonyra. De egyébként több mint 100 ilyen eszköz van, amivel befolyásolni lehet a vevőt. Több mint 100? Igen. Nem, érzékszerveinkre próbálnak hatni, ugye különböző módon, zenével, illatokkal, stb. Sőt, hozzáteszem, nálam van több mint 100, tehát valószínűleg, hogy egyébként ennél sokkal több létezik. Ezek mondjuk így, hogy ilyen pszichológiai vagy neuromarketing eszközök, amelyek a hatására többet vásárolunk. Ugye, ahogy az előbb említetted, például a zene karácsonykor hangulatban hoz bennünket, ünnepekkor kiemelt hatása van, de egyébként egy lassabb, például egy komoly zene, az segít bennünket a hangulatfokozásban, többet vásárolunk komoly zene hatására, a magasabb áru termékeket is megvásároljuk. Az ilyen hangos zenére pedig általában kifutnak az emberek, tehát a fiatalok. Ez egy fiataloknak szóló üzletán szólt, és repzene szólt benne, de igen, elég keményen. Igen, ez is szelektálja az embereket, ezt valaki kevésbé szereti, akkor kimegy az üzlet. Ez milyen érdekes, amit mondasz, hogy a minőségi komoly zene arra sarkalja a vevőket, hogy vegyenek igényesebb, drágább ruhákat például? Igen. Vagy bármilyen más terméket? Igen, tehát például a zene, de mondjuk a magasabb áras termékek például a polcokon is, mondjuk egy példát, hogy szemmagasságban helyezik el azokat a termékeket, de szerintem ezért ez nagyjából köztudott, amelyeknek nagyobb a profit tartalma, vagy esetleg magasabb az ára, tehát amit a kereskedő konkrétan szeretne eladni. Vagy ha még mondhatok ilyet, például az árukapcsolás, hogy egy termék mellé oda teszik azt a terméket, ami éppen hozzá passzol, ruházati üzletekben lehet ezt látni, de valójában mindenhol a játéküzletben az elemet, de most már azt is egyre többször látom, hogy összecsomagolnak termékeket, picit hajazva az emberi lustasságra. És a vevő nem is gondolkodik, hogy ki lehet venni a zsugorfóliából egy terméket, hopp, belerakja a kosárba és viszi. Hmm. A zene mennyire megszokott egyébként az üzletekben? Azt azért hallom, hogy most már ilyen csöndes üzlet nem is nagyon létezik. Egyre elterjedtebb a kérdés, hogy mennyire tudatos. Mert karácsonykor is lehetett látni olyan üzleteket, ahol nem a karácsonyi zene szólt. Valószínűleg ott nincs egy zeneszakértő. Ma már erre specializálódott szakember van, aki meghatároz illatokat és meghatároz zenét, ami egy picit befolyásolja az emberek vásárlási szokásait. Talán a hangerőt is, ami engem adott esetben zavart. Igen. Mi a legjellemzőbb módszer még arra, hogy becsalogassák a vevőket, illetve ha már bent vannak az üzletben, akkor vásárlásra ösztönözik? Mondok még pár, de még talán annyit hadd mondjak el, hogy ezeket nagyon nehéz kiiktatni. Tehát biztos most azt gondolják a fogyasztók, hogy én tudatosan vásárolok, de nem, én marketingesként sem tudok teljesen tudatosan vásárolni, tehát szívesen viszem haza, hogy nézd drágám, ez csak 900 forint volt, holott egyébként az 999 forintként már az egy ezres, egy forint hiány. Tehát
mindenkit befolyásolnak ezek a tényezők, és hogy mondjak párat, élelmiszerüzleteknél látjuk, hogy elől a bejáratnál találhatóak meg a gyümölcsök. Ezek is hangulatfokozók, a virágok, a szép színes gyümölcsök. De a péksütemény, a tej, az egy ilyen háromszöget írjunk le az üzletekben, különböző helyen találhatóak meg, hogy végigjárjuk az üzleteket. Logikus, mert ugye ezek azok az alapvető élelmiszerek, amiket biztos megveszünk, viszont amíg eljutunk az egyes pontokban, még átmegyünk, nem tudom én hány pult előtt. Nagyon abszolút. Jó. Ha nagyobb a bevásárló kosár, akkor nincs lelkismeret furdalásunk, akkor ha többet vásárolunk, más is, meg úgyis belefér. Hogy megveszünk az egészséges termékeket, utána jöhet esetleg a chips vagy a ropi, mert az egészséget letudtuk. Tehát ezek ilyen befolyásoló tényezők. És megadom magam. Jó, hát ügyes. Ugye én kereskedelemmel foglalkozom, mi pont ezekre készítjük fel a cégeket, de tényleg ezt hadd tegyem hozzá, hogy ezt nagyon sokszor a vevők is elvárják, hogy szemmagasságba tegyük azokat a termékeket, amelyek fontosabbak számukra, ne kelljen keresgetni. Tehát ez egy két oldalú fegyver. Meg a zene, meg ami minden. Rita, nagyon szépen köszönjük. Köszönöm. Várunk vissza további. Köszönöm.